100 rész, 100 fejlesztés, 100 siker. Találmányok, kutatási eredmények, a 21. századi Magyarország innovációi. 100 csoda mai műsorának vendége Suda László. Köszönjük szépen, hogy eljött a műsorunkba. Köszönjük. A papírraklapokról fogunk beszélni, ami azért érdekes, mert nem csak nagyon jó, hogy papírból csinálják, hanem több szempontból is fontos. Egyrészt ugyanazt a funkciót tudja ellátni, mint a régi raklapok, másrészt ugye nem vágnak ki fákat, harmadrészt pedig szerintem esztétikusabb. Mikor indult el ez az egész projekt? Hát, körülbelül 3 évvel ezelőtt gondoltuk azt, hogy a faraklapoknak a jövője kérdőjeles, hiszen írtozatosan nagy mennyiségű fát kell kivágni ahhoz, hogy ezt az igényt, ami jelentkezik a gazdaságba, ki lehessen szolgálni fával. Magyarországon döbbenetes szám, több mint 2 milliárd raklapot használnak el évente. Ez olyan fa mennyiség, hogy Magyarország ugye fában szegény ország, ezeket a környező országokból lehet megszerezni, Szlovákia, Ukrajna, Erdély, Románia területéről hozzák ezt a mennyiségű fát, de ez nagyon-nagyon nagy mennyiségű fa, tehát erdők tűnnek el a térképről, és most már a keleti országok is felébredtek, és kezdik ezt megállítani, hogy csak egy adatom, egy nagyon friss adat, hogy Romániában tavaly ki lehetett vágni 31 millió köbméter fát, idén már csak 22-t engednek kivágni. Egyértelmű volt, hogy papírból ezt meg lehet csinálni, vagy rengeteg teszt kellett ehhez? Körbenéztünk a világon, mivel lehetne kiváltani a faraklapokat. Próbáltunk műanyag irányába menni. Műanyag is nagyon jó, nagyon erős, nem olcsó, és szennyezi a környezetet. Ez ki volt zárva, hogy műanyagból készüljön el. Milyen egyéb anyag áll még rendelkezésre? A papír maradt, ez a fajta hullámkarton, hiszen a hullámok következtében a statikája nagyon erős tud lenni. Nem sok ilyen anyag van, ami képes volna a könnyű súly ellenére ilyen statikai terhelést is fölvenni. Ezek azok a hullámpapírok, amiben egyébként mi költözéskor csomagolunk, vagy ez egy speciális dolog? Kicsit erősebb, de végülis lényegében és tartalmában ugyanolyan, mint ami a papírdobozokat használnak a csomagolóiparban. Több kísérletet és nagyon sok időt áldoztunk rá, mire kitaláltuk ezt a jelenlegi megoldást. A probléma az a papírral, hogy nagyon-nagyon nehéz statikailag olyan teherbírású raklapot előállítani, ami fölveszi a versenyt a faraklapokkal. Nekem és a munkatársamnak sikerült egy olyan konstrukciót kitalálni, ami bártan állíthatjuk, hogy a világon a pillanatnyilag a legerősebb papírraklap. 1200 kilót bír földön terhelve, és 680 kilót állványba téve. A papírgyártáshoz, hogyha nem újra hasznosított, akkor fa kell. Valóban a papírgyártásnak egyik alapanyaga a fa maga, de rengeteget, majdnem 50%-ban használnak vissza újrahasznosított papírt. És ugye azzal, hogy ezeket a raklapokat teljes egészében, még a ragasztóanyag is úgy van megválasztva, hogy vissza lehessen teljes egészében hasznosítani, így számtalanszor visszahasznosítható ez a raklap. Tehát darálják, újra papír, és újra papír, és újra papír, és újra papír. Úgy látszik, hogy a piacnak több szegmense is nyitott erre az egész ökológiai újraindításra, hogy gondoljuk újra, hogy hogyan használunk és mit. Úgyhogy azt hiszem, hogy nagyon jó úton haladnak. Köszönöm szépen, hogy itt volt a műsorban. Hogyha önöknek a tetszését a papírból készült raklap nyerte meg, akkor szavazzanak erre. A honlapunknak a címe www.100csoda.hu. A közönségdíjas fejlesztésre a szavazatokat a 100csoda.hu és a tv2.hu/100csoda oldalon várjuk.